sziasztok, most nem fogjátok látni a rusnya arcomat, hanem a telefonom kijelzőjét. Ugye mindenki tudja azt, hogy gyakorlatilag a elmű, émász, meg minden az összeolvadt az EON-nal. Ennek a gyönyörű szerelem gyereke lett az MVM Next, akinek mostanában fizetnetek kell a számát, és hogy milyen csodálatos applikációt sikerült lefejleszteniük ezeknek a kreténeknek, mert nem tudok már jobbat mondani rájuk, a mérőállás bejelentés fényképes rögzítése menüpont területén. Ugye ez már nagyon régóta van ez az applikáció, először december elején jeleztem az MVM Next-nek, hogy szar az applikációtok. Nálunk ugye az a helyzet, hogy lent a mély garázsban nincsen térerő semmilyen, és hát ott van helyezve a villanyóra. Tehát online nem tudod rögzíteni magyarul, csak úgy, hogyha csinálsz egy fényképet, és azt feltöltöd ebbe az applikációba. Na nézzük meg, hogy ez hogy működik. Itt van mérőállás fényképes rögzítése. Halleluja! Mérőállás, fotó feltöltése. Halleluja! Most csomó pornófotót fogtok látni, mégse. És itt behúzod ezt ide, behúzod, és eltűnik. Hát próbáljuk meg újra. Fotó feltöltése, behúzod, beírnád és eltűnik. Tehát szeretnék innen gratulálni ezeknek a kreténeknek, tehát az informatikusoknak, meg a fejlesztőnek, akik milliókat keresnek, és akiket én gyakorlatilag a társadalom selejtjének tartok, mert képtelenek túl gondolni a kis 1 négyzetméteres munkaasztalukon, és képtelenek életszerű alkalmazásokat fejleszteni, hogy dugják fel maguknak a diplomájukat, meg mindent, és vegyenek föl egy olyan embert, aki gondolkodni tud, és meg tudja nekik mondani, hogy miért szar, amit csinálnak. Mert olyanok vagytok, mint az agymenőkből Sheldon Cooper, életre alkalmatlanok vagytok. Na ennyit még a mai napra, és üdvözlöm az elmű émász összes kretén programozóját. Szevasztok! Ja, és csináltok már meg úgy, hogy működjön. Kösz!